Kedves egyetemi polgárok, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Szeretettel köszöntöm a Pannon Egyetem központi karácsonyi ünnepségén résztvevőket. Ismét eltelt egy év, közeledik a karácsony, a következő napok a legtöbb ember számára az ünnepre való készülődés jegyében telnek. Egyetemünk életében is régi hagyomány, hogy az év végéhez közeledve egy pillanatra megállunk, félretesszük a munkát, gondokat, bajokat, és az ünnepre készülünk. Számba véve az elmúlt év fontosabb eseményeit, a pozitív eredmények mellett a veszteségekről is megemlékezünk. Sajnos az idén is több munkatársunk örökre eltávozott közülünk, a következő percekben rájuk emlékezünk. Csendes csodák, Reményik Sándor verse. Ne várd, hogy a föld meghasadjon, és tűz nyelje el Szodomát. A mindennap kicsin csodái, nagyobb és titkosabb csodák. Tedd a kezedet a szívedre, hallgasd, figyeld, hogy mit dobog. Ez a finom kis kalapálás nem a legcsodálatosabb dolog? Nézd a sötét kék végtelenbe, nézd a kis ezüst pontokat. Nem csoda-e, hogy árva lelked feléjük szárnyat bontogat? Nézd, árnyékod hogy fut előled, hogy nő, hogy törpül el veled. Nem csoda ez? S hogy tükröződni látod a vízben az eget. Ne várj nagy dolgot életedbe, kis hópelyhek az örömök. Szitáló, halk, sziromcsodák. Rajtuk át Isten szól. Jövök. Kedves vendégeink, most pedig tisztelettel felkérem Gerencsér András akadémikus urát, egyetemünk rektorát, hogy évértékelő ünnepi beszédét tartsa meg. Szeretettel köszöntök mindenkit hagyományos évértékelő karácsonyi eseményünkön, és előre bocsátom, hogy ez az utolsó alkalom, hogy ilyen minőségemben állok az egyetem közössége előtt, úgyhogy igyekszem ezt megfelelő minőségben teljesíteni. Egy rendkívül gazdag és eredményes éven vagyunk túl, amit hát a környezetünk is fémjelez, aki itt jár és itt dolgozik, az mind látja azokat a változásokat, amelyek ebben az évben bekövetkeztek, illetve hát amelyek jelenleg is zajlanak, és hát amelyek hát azt gondolom, hogy a Pannon Egyetemet egy minőségileg új pályára
állítják. A természetesen nem csak a külcsín újul meg, hanem a belbecs is nagyon sokat alakult és fejlődött ebben az évben. Ez a gazdagságot azt nem csak az anyagi javakra, hanem az elért eredményekre és a munkánkra is értem. Ugye kezdjük azzal, ami talán a legfontosabb, hogy az idei évben a saját magunk meglepetésére hát olyan eredményeket sikerült elérni a felvételi eljárásban, amire mi magunk is rácsodálkoztunk. Nevezetesen, hogy az országos átlag fölött jóval 70%-kal növeltük a hozzánk felvett hallgatók létszámát. Ugye itt a kuratórium ülésen is volt szó erről, és azt mondták, hogy hát ugye sokféle oka lehet. Én azt mondom, vidéken nincs véletlen. Az csak Budapesten van véletlen. Vidéken dolgozni kell, tehát azért, hogy ilyen eredményt elérjünk, ahhoz mindannyiunk közös munkájára és erőfeszítésére volt szükség, és ehhez minden egyetemi munkatársnak és támogatónak gratulálok. És külön szeretném kiemelni az Ajka Campusnak az eredményét, hiszen ugye Ajkán egészen friss még a telephelyünk, és ugye az meghirdetett szakunk el tudott indulni, mégpedig olyan létszámmal, amelyre itt akár Veszprémben is büszkék lehetnénk, és hát mindenki megelégedésére látványos eredményekkel működik a kampuszunk Ajkán. És külön szeretném ugyancsak kiemelni a humántudományi karnak az eredményeit. Ők ugye nagyon nagy fába vágták a fejszéjüket, és nagyon bátrak voltak, mertek nagyot álmodni, és új portfólió bővítésben gondolkodni. Egy olyan területen, amely hát azért országosan nem feltétlenül kedvezményezett, és hát ezek a eredmények tulajdonképpen őket igazolják. Gratulálok dékán asszonynak, hogy ilyen bátor volt, és hogy ennyire szép eredményeket ért el, és hát ugye vannak folyamatban további ötletek, és hát reméljük azok is hasonlóan eredményesek és sikeresek lesznek, éppen a kuratóriumülésen is esett egy ilyenről szó. Ugye idén rendeztük itt Veszprémben a országos TDK konferenciának a fizika, földrajz, matematika szekcióját, ugyancsak mindenki megelégedésére, és hát itt említeném meg, hogy természetesen más városokban, más intézményekben is zajlottak ezek a konferenciák, és a Pannon Egyetem hallgatói a hagyományokhoz híven nagyon szép eredményeket értek el ezeken a megmérettetéseken, nagyon sok díjat hoztunk el különböző tudományterületekről. Ugye a nemzetközi rangsorok vonatkozásában, ugye ezekről mindig szoktam említést tenni, ugyancsak ott vagyunk a szeren, és talán nem sok olyan intézmény van a Magyarországon, aki azzal büszkékedhet, hogy két egymást követő évben is tudott úgynevezett rangsor bónuszt kapni, ami azt jelenti, hogy előrelépés valamelyik nemzetközi rangsorba, vagy bekerülés valamilyen nemzetközi rangsorba. Ezt mi mind a két évben megugrottuk, és ez komoly anyagi előnnyel is jár. Na most a tovább lépés azért az nagy kihívás, hiszen ezekben a rangsorokban helyezést javítani, ahhoz azért más intézményeknek is lesz egy-két szava, tehát ez nem lesz könnyű. De minden esetre eddig én azt gondolom, hogy nagyon büszkék lehetünk az elért eredményekre. És azt gondolom, hogy ez az idei év abban is különleges volt, és talán rekord, sőt egész biztos rekord, hogy ilyen számú új egyetemi tanár egyszerre még nem született a Pannon Egyetemen. Én abba hagytam 7-nél a számolás, lehet, hogy több is volt, tehát 7 új egyetemi tanára bővültek a különböző karaink, és erősödtek. És ez egy, azt gondolom, hogy rekord, hiszen azért az egyetemi tanár az nem terem minden bokorban. Úgyhogy én gratulálok az új professzoroknak, és hát kérném a támogatásukat, hogy az egyetem hasonló eredményeket tudjon a jövőben elérni. Itt említeném meg azt is, hogy két professzorunk, akiből most csak az egyiket látom, de lehet a másik is itt van, ugye Liker András Prima díjat vehetett át, a megyei Prima Primissima díjazottja lett,
illetve hát Polsvai Mihály akadémikus úr és Abonyi János professzor úr pedig mestertanár címet vehetett át, ugyancsak ezen az Országos Tudományos Diákköri Tanács ünnepi ülésén. Na, ugye az LKF éve volt, és hát rengeteg programhoz kapcsolódtunk szorosan, és hát mondhatni, hogy egyik motorja voltunk a Veszprémben zajló LKF rendezvényeknek, sok pályázatot nyertünk el az LKF programhoz kapcsolódóan, tudományos konferenciákat szerveztünk, rendeztünk, nemzetközi konferenciákat is hoztunk Veszprémbe. Az informatika területén, marketing területén, amellett, hogy Nagykanizsán folytattuk a megkezdett hagyományunkat, a turizmus és biztonság, illetve a vízkezelés konferencia megrendezésével. A sport területén is alkottunk. Ugye itt nálunk Veszprémben bonyolódott a közreműködésünkkel a MEFOB, tehát az Egyetemi és Főiskolai Országos Bajnokság triatlon száma, ahol részt vettek kollégáink is a versenyben, és elnyertük a 2027-es tájfutó világbajnokságnak a szervezési jogát. Na nem mi, hanem a Honvéd Sport Egyesület, Tájfutó Egyesület, de az aktív közreműködésünkkel, együttműködésünkkel mi is részesei leszünk majd ennek a nemzetközi figyelmet vonzó országos, vagy nemzetközi rendezvénynek. Az infrastruktúra is bővült sport területén, ugye egy új szárnyát adtuk át a konditeremnek, amely hát rendkívül sikeres az eddigi működését tekintve, és hát odafönt a felső kampuszon egy műfüves pálya is létrejött, amelyet hát most az időjárás egy picit gátol a használatban, de remélhetőleg majd tavasszal benépesül. És itt rendezték meg az Országos Sporttudományi Kongresszust, megtisztelte a jelenlétével az intézményünket, és hát ezt is mindenki megelégedésére tudtuk teljesíteni. Ugye idén rendeztük megrendeztük a VENT, és ez egy jubileumi VENT volt, a 30. a sorban, és ezzel visszaállt a természetrendje, amennyiben ugye páratlan évben kerül sor a VENT megrendezésére, és hát innentől kezdve akkor ezt a hagyományt fogjuk tudni folytatni. Sajnos a regatta zárt kapus lett, az időjárás közbeszólt, maga a verseny nem maradt el, de a Néreusz hotelnek a partja az gyakorlatilag kacsaúsztatóvá alakult, és így nem lehetett közönséget beengedni, de maga a verseny nagyon jó hangulatú volt, és utólag sajnáltuk, hogy ez nem kapott nagyobb nyilvánosságot. Ugye a társadalmi élet része volt, hogy itt járt nálunk az Ausztrália nagykövet helyettese, illetve a holland nagykövet, akivel egyébként a Solarboat futam alkalmával sikerült megismerkedni, és aki hát élénk érdeklődést mutatott az egyetem és az egyetem eredményei iránt. Ugye a szervezetet illetően két karunk is, sőt, hát úgy tetszik, három karunk is jubileumát ünnepelte. Ugye a zalaegerszegi kar, illetve a gazdaságtudományi kar és a műszaki informatikai kar, hát van az évszámok között egy kis különbség, ugye egy 50, illetve a 20 év a jubileum, illetve hát a GTK még csak most fog ünnepelni, de tulajdonképpen az egész év az ünneplés jegyében telt el. A szervezetünkben történt néhány változás. Egyfelől a kőszegi kampusz élén, ugye Agárd Izabella személyében új kampuszigazgató lett, a zalaegerszegi egyetemi kampusz élén Palányi Ildikó váltotta Németh Istvánt, akit rektorhelyettesi pozíciójában Rostási Ágnes megbízott rektorhelyettesként követett. És hát ugye ami számomra az egyik legkedvesebb, hogy még egyszer kimondom, modern filológiai és társadalomtudományi kar, amiben mindig beletört a nyelvem, az sokkal könnyebben kimondható
nevet, humántudományi kar nevet kapta, és innentől kezdve könnyebb lesz az életem. És a kuratórium élén is változás történt. Navracsics Tibor helyett Birtner Zoltán professzor úr lett a kuratórium elnöke a tavasszal. A végéhez közeledve, hát szeretném a számomra legkedvesebb, vagy a szívemhez legközelebb álló témáról egy kicsit beszélni, ami hát ugye az egyetemnek a védjegye, ha lehet azt mondani. Hát a fenntarthatóságról nem fog előadást tartani. Még véletlenül se, karácsonykor végképp nem. Tehát a fenntarthatóságnak a védjegye, és most pozitív értelemben mondom, az ráégett az egyetemre. Tehát, hogy eddig ugye próbáltuk magunkat pozícionálni így a fenntarthatóság egyetemeként, azt egyébként mellettünk még majdnem mindenki megteszi, mert hát most ez divat. De valahogy nekünk ez sikerült, tehát, hogy mi ezt ténylegesen meg tudtuk valósítani. Hát csak néhány példa abból, hogy hát ez mit is takart az elmúlt évben. Ugye megalakult a fenntarthatósági kompetencia központ, mint önálló szervezeti egység, aki ezt a területet, Brigittát kerestem a szememmel, de nem találom, de hát ő a Ferenczi Brigitta vezetésével, és hát ugye hát repülő rajtot vettek, mert nagyon sok olyan eseményt valósítottak meg, amely hát tényleg Pannon Egyetemet ezen a területen, hát gyakorlatilag mondhatjuk a nemzetközi figyelem fókuszába hozta. Hát itt elég csak a Jane Goodall látogatására, és hát a hozzá kapcsolódó rendezvény sorozatra, Hope rendezvény sorozatra gondolni, ami hát azért azt gondolom, hogy nagyon sok emberhez és gyerekhez eljutott. Hát a Solarboard futamot már említettem, amely ugye egy világkupa futam, és amely első ízben került Magyarországra, és első ízben került a Balatonra, és hát ezzel egy hagyományt akarunk ebben a régióban teremteni, mert azért Amsterdam és Monaco után azért nem rossz a sorban következni, és hát ehhez még az időjárás egyébként itt kivételesen a segítségünkre volt, mert ideális körülmények között tudtuk megrendezni ezt a versenyt, ahol megelőztük a Műegyetem csapatát, akik tizedik alkalommal vettek részt ilyen rendezvényeken. Itt tartotta ülését a Pannon Egyetemen a Római Klub utód szervezete, a Balaton Group, amely ugye a Római Klub az mindenki számára ismert, ugye a fenntarthatósága első ízben foglalkozó nemzetközi szervezet, amelyet aztán Amerikából száműztek, mert hát ilyen dolgokat mondtak, és aztán a Balaton fogadta, vagy hát Magyarország fogadta be őket 1982-ben, és azóta minden évben a Balatonnál üléseznek, és ez a helyszín most a Pannon Egyetem volt idén ősszel. Ugye részt vettünk a Planet Budapest konferencia, vagy hát kiállításon és vásáron, amelyen bizonyítottan a Pannon Egyetem standja volt a leglátogatottabb a többihez képest. Már szóltak is a szervezők, hogy hagyjuk abban, mert nem mennek a máshova meg az előadásokra. Részt vettünk a PET kupán, ez a hulladék, tehát a műanyag hulladék gyűjtés a Tiszán, illetve a Tisza tavon. Hát ez se fog elfogyni egyhamar. Ugye, de az egyetem csapata ezen részt vett. És hát ugye a humántudományi kar, most már könnyű kimondani, munkatársai és hát ugye profi filmesek alkottak egy kis játékfilmet, There is no Planet B címmel, amit hát néhány alkalommal a Hope konferencián és máshol is vetítettünk, most már nyilvánosan is hozzáférhető. És hát ez a film, ez 11 nemzetközi díjat hozott el a világ valamennyi kontinensén szinte, az Antarktisz kivételével. És hát én azt gondolom, hogy ez is nagyon komoly rekláma az intézményünknek, hogy egy ilyen elismertségű filmet sikerült összehozni, és ezáltal például Kancellár úrnak már van ilyen IDB, vagy hogy mondják ezt, IMDB regisztráció is, meg nekem is egyébként, de nem tervezek én legalábbis ebben a műfajban maradni.
És hát ugye a fenntarthatóság tekintetében egy rangsorra is felkerültünk, ez a Green Metric rangsor, ami az intézménynek a fenntarthatósági törekvéseit méri, és azt hiszem 7 magyar egyetem van ezen a listán, és abban már ott vagyunk, és hát itt természetesen szeretnénk ebben a rangsorban hát legalább előre lépni, főleg a hazai versenytársankhoz képest. És hát közelmúltban, egy hónappal ezelőtt volt itt Táder János, aki a Green Up rendezvénysorozat megnyitóján vett részt, és aki úgymond a hát legitimálta így egy kicsit szélesebb körben a, hát azokat a törekvéseinket, amelyeket itt a fenntarthatóság területén eddig elértünk. És összességében azt mondhatom, hogy hát az egyetemet most ebben az évben, ha egy gondolatot kellene kiemelni, akkor a kiemelt láthatóság jellemezte. Tehát valahogy most felkerültünk a térképre, vagy radarra, vagy akárhova. Tehát, hogy most figyelnek ránk. Tehát most már számít, amit csinálunk, nyilván eddig is számított, de ezért addig viszonylag nem tudtuk ezeket a határokat áttörni, és még azt talán a felvételi eredmények kapcsán érdekességként elmondom, hogy a legnagyobb beiskolázási körzetünk az Budapest lett. Tehát Budapestről jönnek hozzánk összességében a legtöbben, ami hát azért egy érdekes fordulat, mert ez fordítva szokott történni, ugyanez nem szokott előfordulni, most valamiért előfordult. Én remélem, hogy ez a rendület, amit ebben az évben vettünk, kaptunk, ez megmarad, és hogy ezeket az eredményeket, az elkövetkező időszakban is fogjuk tudni hozni, és hát hasonló eredményekről fog tudni ezek az évértékelőn karácsony alkalmával beszámolni. És én szeretném ezúton mindenkinek megköszönni azt a munkát és kitartást, amivel ezekhez az eredményekhez hozzájárultak, és amelyek nélkül nyilvánvaló, hogy hát én itt ilyenekkel nem büszkélkedhetnék, mert ez egy abszolút közös csapatmunka eredménye volt, és szeretném kiemelni azért azt a pozitív intézményi légkört, amit én itt magam körül érzékelek. Remélem mások is így látják, tehát hogy itt nincsenek olyan konfliktusok, amelyekről a sajtóban lehet olvasni más intézményekben. Itt együtt sírunk, együtt nevetünk, együtt dolgozunk, és együtt érjük el ezeket az eredményeket. Úgyhogy én még egyszer szeretném mindenkinek a maga területén nyújtott hozzájárulását megköszönni, és a következő évben, években is hát hasonló kitartást kérek mindenkitől. És az ünnepekre pedig mindenkinek jó pihenést, és nyugalomban eltöltött gondtalan napokat kívánok, békés áldott karácsonyt, és hát az új évre pedig közösen magunknak hasonló sikereket. Köszönöm szépen! Igen, majd a fenntarthatóságról itt a kitüntetések átadás után András Ferenc tanár úr fog egy másfél órás előadást tartani itt az aulában. No, kedves vendégeink, most kitüntetések átadására kerül sor, a kitüntetéseket a rektor úr adja át, úgyhogy meg is kérem, hogy lépjen újra színpadra, és természetesen kancellár úr társaságában történik mindez, úgyhogy őt is nagy szeretettel a színpadra szólítom. És hát kérem majd a kitüntetetteket, hogy nevük elhangzásakor lépjenek ők is színpadra. A Pannon Egyetem szenátusa Pro Universitate Pannonica emlékére kis ezüst fokozatával tünteti ki azokat az egyetemmel munkaviszonyban álló, vagy az egyetemmel fennálló munkaviszonyukat nyugdíjazás miatt megszüntető munkatársakat, akik egyetemi szolgálatok során huzamosan az oktatásban, a kutatásban, az igazgatásban, a gazdálkodásban, az üzemeltetésben, vagy más egyetemi munkaterületen nyújtott kimagasló teljesítményükkel elősegítették az egyetem fejlődését. A szenátus Pro Universitate Pannonica kis ezüst emlékérem kitüntetést adományoz Csányi Tornyos Eszter ügyvívő szakértő részére, kérem lépjen színpadra.
Csányi Tornyos Eszter korábban Veszprémben, jelenleg Zalaegerszegről erősíti a mérnöki kar, a duális képzési központ és a multidisziplináris kiválósági központ tevékenységét. Kiváló marketing vénával támogatja a feladatkörébe tartozó tevékenységek disszeminációját. Modern, újszerű meglátásaival segíti a folyamatos megújulást kommunikációs tevékenységeinkben. A tenni és láttatni elv szerint segít a különböző korosztályok elérésében, precíz, pontos és segítőkész munkájával járul hozzá az oktató-kutató munkatársak eredményeinek népszerűsítéséhez. A kitüntetéshez gratulálunk! A szenátus a Pannon Egyetem kiváló munkatársa kitüntetéssel jutalmazza azokat az oktatói, kutatói munkakörön kívüli munkakört betöltő, az egyetemmel munkaviszonyban álló munkatársakat, akik szakmai munkájukat tartósan magas, kimagasló színvonalon látják el, vagy az egyetem számára kiemelt jelentőségű feladatot eredményesen hajtottak végre. A szenátus a Pannon Egyetem kiváló munkatársa kitüntetést adományoz Klein Mónika ügyintéző részére. Kérem, lépjen színpadra! Klein Mónika 2013-ban kezdett el dolgozni a Folyamatmérnöki Intézeti Tanszéken ügyintézőként, 2020-tól a dékáni titkárság munkaügyi csoportjában a legnagyobb létszámú szervezeti egység HR ügyeit intézi nagy türelemmel és hozzáértéssel. Évek óta a Műszaki Kémiai Napok konferencia titkára, a konferencia sikeres lebonyolításában nélkülözhetetlen az adminisztratív támogatása. Csapatjátékos munkáját megbízhatóan nagy precizitással végzi, szorgalma kiemelkedő, folyamatosan törekszik a munkafolyamatok észszerűsítésére és fejlesztésére, egyetemi sportrendezvények aktív résztvevője, az evezős csapat meghatározó tagja. Gratulálunk! Ugyancsak Pannon Egyetem kiváló munkatársa kitüntetést kap, Schrenk Veronika ügyvívő szakértő, kérem lépjen színpadra. Schrenk Veronika 2018 óta egy személyben látja el a többnyelvűségi nyelvtudományi doktori iskola titkári és adminisztrátori feladatait. Kiemelkedően teljesítette a doktori iskola akkreditációjára való felkészülésben. Folyamatosan kezeli és frissíti a doktori iskola honlapját, állandó kapcsolatot tart a hallgatókkal és az oktatókkal, köztük a külföldi professzorokkal. Rugalmas és segítőkész hozzáállásának köszönhetően zökkenőmentesen tudjuk megrendezni az online üléseket, műhelyvitákat, védéseket. A doktori iskola eddigi eredményeihez nagyban hozzájárul Schrenk Veronika munkaszervezési gyakorlottsága, pedagógiai érzéke, angol nyelvtudása, nagyfokú precizitása és türelme. Gratulálunk! A szenátus a Pannon Egyetemért elismerő oklevéllel jutalmazza azokat az egyetemmel alkalmazotti jogviszonyban álló oktató-kutató-tanári munkakörön kívüli munkakört betöltő munkatársakat, vagy az egyetemmel alkalmazotti jogviszonyban nem álló személyeket, akik tartósan magas színvonalú, az egyetemi közösséget, a működési feltételek biztosítását szolgáló munkájukkal, példamutató magatartásukkal aktívan hozzájárultak az egyetem tevékenységéhez és fejlődéséhez. A szenátus a Pannon Egyetemért elismerő oklevelet adományozott Gelencsérné Katonka Ibolya ügyvívő szakértő részére, kérem lépjen színpadra. Gelencsérné Katonka Ibolya 2000 óta dolgozik a Pannon Egyetemen, illetve hát korábban ugye Veszprém Egyetemen. Kezdetektől a jelenlegi oktatási igazgatóság kötelékében tanterves kollégaként járult hozzá az oktatás szervezés mindennapi kihívásainak megoldásához.
Fokozatosan vált a tantervi csoport legrutinosabb tagjává, akinek segítségére a lehetetlen óraütközések feloldásában, konstruktív megoldások kialakításában mindig számíthattak a kollégák és az oktatók egyaránt. Részt vette a képzés és kurzus kódolási rendszerek kidolgozásában, új kollégák pályaszocializációjában. Munkájára mindenkor igényes, vidám, közvetlen személyiség, aki fogalommá vált az évek során az igazgatóság életében. Gratulálunk! A szenátus a Pannon Egyetemért elismerő oklevelet adományozott dr. Pór Zoltán Ferenc egyetemi docens részére. Pór Zoltán Ferenc 1995-től közel 20 éven keresztül aktívan részt vett az egyetemen folyó angol szakos tanárképzésben, majd néhány éves győri kitérő után 2018-ban visszatért a Pannon Egyetemre. Egyetemi oktatóként nyelvpedagógiai és szélesebb értelemben vett neveléstudományi kurzusokat vezetett, 4 évtizedes oktatói, vezetői és szakmai közéleti tevékenységét kimagasló hivatástudat, értékteremtés, hitelesség és a pedagógus hivatásért érzett határtalan és ellenállhatatlan lelkesedése jellemzi. Gratulálunk! A szenátus a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékéremmel tünteti ki azokat az egyetemmel alkalmazotti jogviszonyban álló munkatársakat, akik tevékenységükkel az egyetem érdekében kiemelkedő feladatokat oldottak meg, vagy kiváló, illetőleg hosszabb időn át tartó, megbízható munkavégzésükkel hozzájárultak az egyetem kiegyensúlyozott működéséhez, megbecsülésének növeléséhez. A Pannon Egyetem szenátusa a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetést adományozott. Dr. Bognárné Sabjanics Angéla nyugalmazott ügyvivő szakértő részére kérem lépjen színpadra. Bognárné Sabjanics Angéla 1990. március 1-je óta dolgozik a Veszprém, illetve Pannon Egyetemen, 1991 és 1998. december 31-e között a mérnöki kar első dékáni hivatalvezetője volt. 1999. január 1-je napjától megbízást kapott az Oktatás Szervezési és Információs Központ megalakítására és vezetésére. Az igazgatói feladatokat 2003. augusztus 31-éig látta el. Ezen időszakban kiemelkedő teljesítmény nyújtotta az intézményi szintű oktatásszervezés területén, különösen a kreditrendszer, valamint a Neptun rendszer bevezetésében, a hallgatói ügyintézés korszerűsítésében. 2003. szeptember 1-től főtitkári megbízást kapott, amely feladatot közel 10 évig látta el. 2013. szeptemberétől a rektori hivatalt, majd 2015. áprilisától az igazgatási és jogi igazgatóságot vezette. 2016-tól 2020-ig a kancellári kabinet vezetőjeként, majd vezetői megbízásának lejárta után ügyvívő szakértőként nyújtott kiemelkedő teljesítményt. Közel 2 évtizedig volt az egyetemi tanács, majd a szenátus titkára, és több mint egy évtizeden keresztül látta el a rektori tanács titkári feladatait. Meghatározó szerepe volt az egyetemi kodifikációs tevékenység szabályozásának kialakításában.
döntés előkészítő és végrehajtás ellenőrző tevékenységével közvetlenül segítette az egyetemi vezetők és az egyetem testületi szerveinek munkáját. Fontos célkitűzése volt az egyetem iratkezelésének modernizálása, meghatározó szerepe volt a jelenleg is használt Poseidon rendszer bevezetésében. Gratulálunk! Ugyancsak a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetést kap. Dr. Molnár Ferenc, nyugalmazott egyetemi adjunktus, kérem lépjen színpadra. Molnár Ferenc hosszú évek óta oktató és kutató munkáját a követő nyugdíjba vonulása után is aktív tagja maradt a Pannon Egyetem fizikai-kémiai tanszékének, később természettudományi központjának, részben szakdolgozatos, diplomázó hallgatók irányításával és szakmérnöki képzésekben való részvételével, részben kutatási és kutatásfejlesztési munkákban való tevékenység és szakértő hozzájárulásával. Éveken keresztül a VEAB korróziós munkabizottsága elnökeként fáradozott a régió korróziós szakmai közösségének egybentartásán. Szakmai tudásával elévülhetetlen érdemeket szerzett a 2014-ben újjáalakult egyetemi korróziós kutatócsoport sikeres fejlődésében. Gratulálunk! A Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetésben részesül Roklisné Sajben Ágnes mesteroktató, kérem lépjen színpadra. Roklisné Sajben Ágnes, a gazdaságtudományi kar oszlopos tagja, szakmailag kiválóan felkészült oktató, aki folyamatosan követi a pénzügyi számviteli terület változásait, így a hallgatóknak mindig naprakész ismereteket ad át. Szakértelmét a hallgatók is elismerik, minden fél évben kiemelkedően magas hallgatói létszámot koordinál, a záró, szak és diplomadolgozatok elkészítését támogatja. Jelentős szerepet vállal a számviteli és pénzügytan intézeti tanszék által menedzselt szakok szakmai fejlesztésében. A mérlegképes könyvelőképzés kari bevezetése és a kari diplomák mérlegképes könyvelői elismertetése révén komoly szakmai és reputációs sikereket ért el a gazdaságtudományi kar számára. Emellett a szakmai gyakorlathoz kötődő valamennyi feladatot egyedül látja el a tanszéken, különös figyelmet fordít a hallgatók mentorálására. Gratulálunk! Ugyancsak a Pannon Egyetem szolgálatáért emlékérem kitüntetést kap Smidla Judit igazgató. Kérem igazgatóasszonyt, hogy lépjen a színpadra. Smidla Judit 1997. szeptember 1-től dolgozik a Pannon Egyetemen, kezdetben közgazdászellemző, majd belső ellenőri munkáját közvetlen rektori irányítás alatt végezte. 2002-től a gazdasági és műszaki igazgatóság munkatársaként, controlling irodavezetőként tevékenyen részt vett az egyetem gazdálkodási folyamataiban. A költségvetés és beszámoló készítés feladatban, a hazai és uniós pályázatok sikeres pénzügyi megvalósításában.
2005-től az egyetem pénzgazdálkodási igazgatója, majd a pénzügyi főosztály vezető igazgató helyettese, 2015-től a gazdasági igazgatóként jelentős mértékben hozzájárult a kancellári rendszer szabályozott működtetéséhez, a kötelezettségvállalási jogkörök optimalizálásához, az egyetem stratégiai célkitűzésének megvalósításához, megalapozó intézményi gazdálkodás költségvetési alapelveinek, forrás allokációs rendszerének kidolgozásához. Kiemelkedő szakmai tudással irányította a Pannon Egyetem csatlakozását az SAP alapú egységes intézményirányítási rendszerhez, majd az intézményi integrációval, valamint az egyetem modellváltásával összefüggő gazdasági folyamatokat is sikeresen irányította. Schmidla Judit magas színvonalú vezetői és szakmai felkészültsége példamutató elkötelezettséggel folytatott értékteremtő munkát alapozott meg a Pannon Egyetem stabil gazdálkodásában. Gratulálunk! Az egyetem rektora rektori dicséret oklevet adományoz. Dr. András Ferenc egyetemi docens részére kérem docens urat, hogy lépjen a színpadra. András Ferenc filozófushoz méltó szenvedéllyel hozta össze a különböző tudományterületek képviselőit, az emberiség globális problémái, az éghajlatváltozás és fenntarthatóság feszítő kérdéseinek megvitatására. Az ő kezdeményezése nyomán indult el közös gondolkodás a témában, és jött létre az az interdisziplináris tudományos konferenciasorozat, amelynek utórengései a Pannon Egyetemet a fenntarthatóság témájában országosan ismerté és megkerülhetetlen szereplővé tették, alig hanem jelentősen hozzájárulva a fiatalok körében a Pannon Egyetem iránt tapasztalható érdeklődés növekedéséhez. A számos nemzetközi fesztivál díjat elnyert There is not Planet B kisjátékfilm tiszteletbeli producereként a Pannon Egyetem nevét és a fenntarthatóság iránti elkötelezettségét az országhatárokon túl is ismertétette. Az emberiség sorsa iránt érzett aggodalma nem szűnik, sajnos nincs is erre különösebb oka, továbbra is számos fenntarthatósággal kapcsolatos kezdeményezés élharcosa. Gratulálunk! Rektori dicséret oklevelet kap. Dr. Galambos Ildikó egyetemi docens, központvezető, kérem docens asszonyt, hogy lépjen a színpadra. Galambos Ildikó a Pannon Egyetem körforgásos gazdaság egyetemi központ vezető kutatójaként hosszú ideje szerényen és lelkiismeretesen tevékenykedik azért, hogy Nagykanizsa a víz és szennyvízkezelés országosan elismert kutatási fejlesztési központja legyen. Az általa irányított Sós Ernő víztechnológiai kutatófejlesztő központ az elmúlt években kiemelkedő szakmai eredményekkel büszkélkedhet. A tudományban és a hazai nagyvállalatokkal, például a MOL NRT-vel közösen megvalósított látványos technológiai fejlesztésekben egyaránt. A szennyvízből végzett és rendszeresen közreadott COVID elemzések a Sós Ernő Központ nevét az egész ország előtt ismertté tették. Megálmodója és kezdeményezője az évente megrendezésre kerülő víz és szennyvízkezelés az iparban című nemzetközi konferenciának, ami Nagykanizsát felrajzolta a legfőbb nemzeti kincsünkhöz kapcsolódó tudományos kutatások térképére. Gratulálunk!
Rektori dicséretoklevet vett át. Dr. Medvegy Tibor adjunktus. Kérem adjunktus urat, hogy lépjen a színpadra. Medvegy Tibor fizikusként hosszú ideje a Pannon Egyetem öveges professzora a gyerekek és fiatalok természettudományok iránti érdeklődésének felkeltésében, a természet jelenségeinek és törvényeinek látványos kísérletekben történő bemutatásában. Nyári táborok, iskolai látogatások, a kutatók éjszakája programjainak nélkülözhetetlen és szenvedélyes szereplője. Az elmúlt két évtizedben több ezer gyermek figyelmét sikerült már lekötnie és érdeklődését felkeltenie, és minden bizonnyal közülük sokakat hasznos pályára irányítania. Az idei évben a Solar Boat Világkupa futam egyetemi csapatának lelkes irányítójaként vett részt az egyetemi hajó összeállításában, és oroszlán része volt abban, hogy a versenyen debütáló Pannon Egyetemi csapat megelőzte a 10. alkalommal rajtozálló műegyetem csapatát. De erről már, mintha lett volna említés az előzőekben is. Ez csak szívvel és lelkesedéssel volt lehetséges, ami Medvegy Tibort minden cselekedetében jellemzi, szenvedélye példaként állítható minden egyetemi polgár elé. Gratulálunk! Rektori dicséretoklevelet kap. Morvai Bálint, ügyvivő szakértő. Kérem Bálintot, hogy lépjen színpadra. Morvai Bálint termete ellenére példátlan szelídséggel, empátiával és türelemmel kormányozza konzorciumi pályázatokban a Pannon Egyetem hajóját. Az irányító hatóság, a jogszabályok és az értetlenkedés sokszor viharos tengerén. Hidat képes verni gyökeresen eltérő kultúrájú intézmények, sokszor öntörvényű kutatók, fafejű adminisztrátorok, akadékoskodó hivatalnokok között a megoldhatatlannak tűnő problémák keze alatt eltűnnek vagy jelentéktelenné szelidülnek, úgyhogy közben az érintettek mindegyike győztesnek érezheti magát. Nem bőbeszédű és módfelett szerény, ám de ügyek elintézésében rendkívül hatékony, top csapatban játszó irányító középpályás. Tekintélyét maga vívta ki, és tartja fenn segítő készségével és célra törő probléma megoldó képességével. Ebben segítségére van embersége, pozitív életszemlélete, széleskörű szakmai tudása és tapasztalata, amivel közel két évtizede szolgálja a Pannon Egyetemet projektmenedzserként. Gratulálunk! Rektori dicséretoklevelet kap. Dr. Tóth Bodrogi Edit, egyetemi docens. Kérem docens asszonyt, hogy lépjen a színpadra. Tóth Bodrogi Edit hosszú ideje figyelemre méltó szerénységgel, lelkiismeretesen, szürke eminenciásként, ám de kiemelkedő színvonalon végzi munkáját, legyen szó oktatásról, tehetséggondozásról, a radiokémiai tanszék képviseletéről, pályázati tevékenységről, vagy a vegyészmérnök és anyagtudományok doktori iskola titkári feladatairól. A mérnöki karon az atomerőművi üzemeltetési szakirányú továbbképzés felelőse, a hallgatók visszajelzései alapján felkészült empatikus segítőkész oktató. Nem véletlen, hogy sokan választották témavezetőnek TDK munkák, szak- és diplomadolgozatok elkészítésében. Oroszlán részt vállalta a tavasszal egyetemünkön megrendezett országos tudományos diákköri konferencia fizika, földrajz, matematika szekciójának szervezésében és a résztvevők megelégedését kivívó sikeres lebonyolításában. A Pannon Egyetem legelkötelezettebb és példátlan szerénység ellenére legnépszerűbb oktatóinak egyike. Gratulálunk!
kancellári dicséret kitüntetést vehet át. Bodó Réka igazgatóasszony, kérem, hogy lépjen színpadra. Bodó Réka 2022. május 1-je napjától az egyetem munkaügyi főosztályának főosztályvezetője, 2023. január 1-je óta a humán erőforrás gazdálkodási igazgatóság igazgatója. Szakmai tapasztalata, elhivatottsága, lelkesedése, racionális és emberközpontú gondolkodásmódja révén az egyetemen számos HR folyamat került bevezetésre vagy megújításra. Segítőkész hozzáállása, nyitott személyisége nagy mértékben hozzájárul a humán erőforrás folyamatok eredményes működéséhez, a munkavállalói bizalom erősödéséhez, az egyetemi vezetés fejlesztési törekvéseinek megvalósításához. Gratulálunk! Kancellári dicséret kitüntetést kap dr. Gyurász Németh Petra egyetemi docens. Kérem docens asszonyt, hogy lépjen a színpadra. Gyurász Németh Petra az Üzleti Tudományok Intézet oktatója, akinek az egyetemhez való hozzáállása, lojalitása, munkabírása példaértékű. Nevéhez fűződik a Minőségfejlesztési Központ megalakítása, melyet 2021 és 2023 között igazgatóként irányított, valamint az ISO 9001 és 14001 szabványok alapján kialakított integrált minőség és környezet irányítási rendszer tanúsítatása és működtetése. A minőségorientált attitűd iránti elkötelezettségének eredményeként került kidolgozásra az oktatói kiválóság értékelése, mely az OHV rendszert váltotta a hallgatói elégedettség és az oktatói teljesítmény mérésében. Bevezette a doktoranduszok és a dolgozók elégedettségének mérését is, melynek eredményeképpen jeles rendezvények és kezdeményezések is megvalósultak. Munkatársai felnéznek rá, mind szakmai, mind emberi kompetenciái miatt. Gratulálunk! Ugyancsak kancellári dicséret kitüntetést kap Kristóf Orsolya, ügyügyő szakértő. Kérem lépjen színpadra. Kristóf Orsolya 2005-től a tanárképzőkar ügyvivő szakértőjeként kezdett el dolgozni, majd a műszaki informatikai karra került, ahol 2022. július 1-jéig látta el a szervezeti egység PR, marketing és beiskolázási tevékenységgel kapcsolatos feladatait. Az elmúlt néhány évben a Nemzetközi Kapcsolatok és Kommunikációs Igazgatóság marketing és kommunikációs referense. Magyarországon elsőként a Pannon Egyetem szervezésében megvalósuló SolarBoat Challenge intézményi koordinátora volt, munkáját precizitás, magas színvonalú elkötelezettség és igényesség jellemzi. Felelősségteljesen képviseli az intézményt, az egyetem brandjét a hazai és nemzetközi rendezvények alkalmával is erős elhivatottsággal építi. Gratulálunk! Ugyancsak kancellári dicséret kitüntetést kap Tudós Gábor, ügyvivő szakértő. Kérem Gábort, hogy lépjen a színpadra.
Tudós Gábor 2001-ben még a Veszprémi Egyetem első éves hallgatójaként kezdett rendezvény szervezési feladatokkal foglalkozni. Azóta a kisebb megszakítással a Veszprémi későbbi Pannon Egyetem hallgatója alkalmazottja, 2019 óta az Egyetemi Centrum Kft. Ügyvezető igazgatója, amely irányítása alatt a hallgatói rendezvények tovább erősödtek, köztük a Veszprémi Egyetemi Napok országos szinten is még inkább ismert rendezvényé nőtte ki magát. Az Egyetemi Centrum Kft. Az utóbbi években új tevékenységi körökkel is bővült, mint például a portaszolgálat, a kollégiumi és egyetemi büfé üzemeltetése. Szervező és probléma megoldó képessége kiváló, amit a mindennapi feladatok ellátásában magas szinten alkalmaz. Gratulálunk! Kancellári dicséret kitüntetést vehet át. Varga Dani Barbara Zsuzsanna mesteroktató, kérem lépjen színpadra. Varga Dani Barbara 3 éve csatlakozott a gazdaságtudományi kar kollektívájához, kezdetben ügyvivő szakértőként, jelenleg mesteroktatóként dolgozik a Marketing Intézeti Tanszéken. Kiemelkedő szerepet vállalt a Pannon Borklub létrehozásában, ami egy olyan társadalmi hozzájárulás, amely jelentős pozitív változásokat eredményezett a Pannon Egyetem közösségében. Munkájára mindenkor lehetett számítani, feladatait nagy szorgalommal és derűs hozzáállással végzi, nem csak szakmailag, de emberi tulajdonságai miatt is méltó a kitüntetésre, amelyhez gratulálunk. Minden kitüntetettnek ezúton is szívből gratulálunk, munkájukhoz a jövőben is sok sikert kívánunk. No, hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, most hangulatos percek következnek, karácsonyi dallamokkal készültünk megörvendeztetni önöket. Tavaly már kipróbáltuk Bálint harmonikás tehetségét, és úgy gondoltuk, hogy a jó kezdetet folytatni kell. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, fogadják szeretettel Ciráki Bálintnak, egyetemünk gépészmérnök hallgatójának műsorát.
Kérem rektor urat és kancellár urat, hogy hagyományainkhoz híven legyenek szívesek meggyújtani az adventi koszorú negyedik gyertyáját. Tisztelt vendégeink, kedves kollégák, a következő percekben egy rövid összeállítást láthatnak az elmúlt év fontosabb eseményeiről, a vetítés után pedig szeretettel várjuk Önöket a második emeleti konferencia központba, a fogadásra, egy kis karácsonyi beszélgetésre, úgyhogy kellemes szórakozást kívánok mindenkinek, jó étvágyat előre is természetesen, és akkor jöjjön az egyetem kisfilmje.